Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni legújabb alkotásaimat, amelyet most A5-ös formátumban, ez az A4-esnek a fele, ilyen kisebb grafikai nyomatok formájában tudjátok megvásárolni a webshopomban. Nagyon-nagyon szépek ezek, profi nyomatok, mindegyiket én készítem, és utána még beleteszek ilyen csili-vili kis részleteket, úgyhogy gyönyörű szépek ezek a képek, és most gondoltam, hogy ebben a rövid videóban bemutatom neked a legújabbakat. Nagyon jó, mint ajándék is, vagy egyszerűen egy kis kép a falra, ami feldobja a mindennapjaidat, ha ránézel, mert ezek mind ilyen vidám képek. Az első ez a Cat Mom, ha van cicád, vagy van barátnőd, aki imádja a cicákat, akkor neki például ez egy tökéletes ajándék. A második az egy ilyen mantrás, élvezem a sikereimet életem minden területén, és benne is természetesen van egy ilyen kis csili-vili rész, piros, a ruhája meg a hajpántja. Sweet Home, ez egy ilyen kis otthoni törpéskép, és itt a virágok csillognak egy kicsit. Nem viszem túlzásba, csak hogy legyen egy ilyen kis finom játéka ezeknek a színeknek. Ez pedig a Mókusmese című grafikám, ami egy ilyen kedves, jópofa hangulatú őszi kép, a mókussal és a makkal. Love is here to stay, manós imádóknak, vagy szerelmes pároknak, vagy csak úgy. Coffee lover, törpe. Ha imádod a kávét, vagy van ismerősöd, akkor ez is egy nagyon cuki ajándék lehet bárkinek. I just need a coffee and a hug. Vöri macska kéri, hogy öleld meg, és kéri a reggeli kávéját, és a spiriket. I am connected to the wisdom of the universe. Összeköttetésben vagyok az univerzum bölcsességével, és itt ragyognak körülötte a csillagok. Ezen kívül még van sok-sok másik printem is, gyertek a shopba és nézzétek meg, ezek voltak a legújabbak. Várlak titeket sok szeretettel, sziasztok!